Sziasztok! Ez az Access Point Vlog 18. része. Jelen epizódban útjára indítunk egy új sorozatot, mely a PON hálózatok tervezéséről, aktív és passzív elemeiről fog szólni. Első körben következzen egy kis összefoglaló technológiáról. Az utóbbi években egyre növekszik a távközlési hálózatok sávszélesség igénye, néhány megabittől nagyon gyorsan jutottunk a gigabit és e fölötti sebességekig. Ezt az igényt már csak optikai hálózatok tudják kiszolgálni, a régebbi, részkábel alapú vagy vezeték nélküli technológiák kezdik elérni technikai határaikat. Ha ezt a trendet előrevetítjük 25 évre, ami jellemzően egy optikai hálózat tervezett élettartama, akkor látható, hogy a legjobb befektetése egy technológia független PON, vagyis passzív optikai hálózat lesz, mely képes kiszolgálni az optikai adatátviteli megoldások jelenlegi és jövőbeli generációit. Jelenleg is több különböző, egymástól független átviteli protokoll létezik, melyek mindegyikének az alapját a passzív optikai hálózat adja. Ezeknek két nagy változatát különböztetjük meg egymástól. A csillagpontos topológiákat, amilyen például a pont-pont Ethernet, ahol minden előfizető dedikált optikai szálon csatlakozik a központhoz, illetve a multipont technológiákat, amilyen például a GPON, ahol az előfizetők busz topológia elvén egy közös optikai vonalra kerülnek bekötésre. Maga a PON a fizikai hálózatot foglalja magában, függetlenül rajta alkalmazott adatátviteli technológiától. Legfontosabb jellemzője, hogy ahogy a neve is mutatja, passzív, azaz semmilyen aktív berendezést nem tartalmaz. Ez kevesebb meghibásodást és olcsóbb üzemeltetést jelent, hisz nem kell szünetmentesítéssel, villanyszámlával, költséges és a 25 év távlatában többször elavuló és elromló aktív eszközökkel számolni. Hogyan fogjunk hozzá egy passzív optikai hálózat tervezésének és építésének? Először is válasszuk ki a legmegfelelőbb technológiát és topológiát, amit alkalmazni szeretnénk. Ezt természetesen befolyásolni fogják a terület adottságai. Hegyes, sziklás vidéken dolgozunk? Tömbházas vagy kertvárosi környezetben? Esetleg zöld mezős beruházás lesz? Igénybe vehetünk meglévő alépítményt vagy oszlopsort? Bármelyik forgatókönyvhöz lesz szerencsénk, ki kell választanunk a számunkra a legmegfelelőbb technológiát és annak komponenseit. Legjelentősebb eleme természetesen maga az optikai kábel. A szolgáltatási technológia kiválasztása után ez a legfontosabb alkotóelem. A kábelezés metódusának kiválasztásánál el kell döntenünk, hogy légkábeles vagy alépítményes hálózatot szeretnénk, esetlegesen mikrocsöveset vagy felszálló ágit. Szintén fontos tényező, hogy mekkora száltartalékkal kell számolnunk. A kábel szerkezete, szakító szilárdsága és egyéb paraméterei legalább ennyire fontosak. Döntéseink meghatározzák hálózatunk CAPEX és OPEX költségeit, hisz ha nem megfelelően választjuk ki az alkalmazott elemeket, akkor hosszú távon cserére, bővítésre lesz szükségünk. Legalább ennyire fontos a különböző komponensek kiválasztása. Kötésszerelvények, szálosztók, tollók, csatlakozók, előfizetői dobozok, csillapítótagok, végzárók és szűrők. Ahhoz, hogy hálózatunk sok-sok éven keresztül hibamentesen üzemeljen, kulcsfontosságú ezen komponensek megfelelő minősége, hisz javarészük kültéren, extrém hőmérsékleteknek és környezeti viszonyoknak kitéve kell helytállnia. Ez volt a vlog 18. része. Következő epizódunkban elkezdjük az XL GPON rendszerének bemutatását. Iratkozzatok fel csatornánkra az újabb videókért. Köszönjük a figyelmet, sziasztok!